Azért fölvettem, azt megláttam a kettest, azt így elkezdem nézni, hát ez semmi, bazd meg, ez piros dózer végig. Hát de az tényleg az volt. Hát csak itt... Csak nem bírtam behajtani, igazából. Itt körött. Hát én is azt néztem, hogy én néztem, hogy piros dózer. Itt elhajtottam először, tehát néztem, itt kigyűlök, azt itt így végig gyakorlatilag. Tegnap így mentünk a váton. Tehát ez volt az egyes pontunk, ugyanott futottam. Végig, akkor itt megint át, igen, itt találkoztunk. De ott hogy találkoztunk? Ott már utolértél? Mert itt már... Hát itt találkoztunk pedig. De én amikor itt kijöttem, te arra a pontra mentél befele? Erre. Ja, hogy te így egy kicsit elrűgyöttél. Hát a szélébe. Aha, ja jó, oké. Hát ott lehet jobban futni. Azt hittem már erre a részre gyűjtél át te is. Akkor már mondom azt. Utána aztán nem tudom, hol hagytál lé? Itt hagytál lé. Nem. De itt hagytál lé. Így gyűjtünk, azt ja, itt hagytál lé. Ahogy itt az úton. Vaskói ott vicabócozik. Mondom, bazzeg legalább az úton fussál már. Gyerekem is, itt gyűjte utána ma. Sanya, nyári Sanya. Azt mondja neki Matyi. Menjél utána, bazzeg, légy szakadj le, mert hogyan váglak. Mi itt ezt basztuk el. Tehát, nem tudtuk, hogy hol jövünk, azt itt jöttünk föl, és akkor húzunk, mondom, hol vagyunk? Úristen, mondom, ott az épület. És akkor dzsú föl. Nem, én itt. Hogy is? És melyik volt? Várjál. Itt átjöttem. De nem is emlékszem. Hogy volt?